Ebben a videóban lépésről lépésre megmutatjuk, hogyan használhatja új Foliamo Migliore forró levegős sütőjét. Mielőtt elkezdeni a főzést, csatlakoztassa a csatlakozó dugót a konnektorba. A kijelző egy másodpercre felvillan, a Start gomb pedig villogni kezd. Ez azt jelenti, hogy a készülék készen áll a használatra. A forró levegős sütő bekapcsolásához érintse meg a Start gombot. A beépített gyermekbiztonsági rendszer miatt a kezelőpanel nagyobb felülettel történő érintésre reagál a legjobban, ezért javasoljuk, hogy a hüvelykujját használja. Miután a kijelző felvilágít, helyezze az ételeket a kosárba. A program kiválasztásához használja a Menu gombot. Az első megnyomáskor a sült krumpli program kezd villogni. A programikonok nem aktív gombok és nem nyomhatók meg, csak azt jelzik, hogy melyik program van kiválasztva. A Menu gomb minden további megnyomásával a következő programra lép, amíg el nem éri a kívántat. A program kiválasztása után egyszerűen várjon 3 másodpercet, és a sütő automatikusan elindul. A program elindítása után manuálisan is beállíthatja az értékeket az igényeinek megfelelően a sütési idő vagy a hőmérséklet módosításával. Az idő növeléséhez nyomja meg és tartsa lenyomva a Time gombot. Az időzítő automatikusan növekedni kezd. Ha csökkenteni szeretné az időt, tartsa lenyomva a gombot, amíg az időzítő el nem éri az 1 órát és 5 percet, majd visszaugrik és 5 perctől indul újra. A hőmérséklet beállítása hasonló módon történik. Az 5 fokkal történő növeléshez érintse meg egyszer a Temp gombot. Ha csökkenteni szeretné a hőmérsékletet, tartsa lenyomva a gombot, amíg az érték meg nem haladja a 210 fokot, majd visszaugrik 80 fokra. A program befejezése után a készülék automatikusan melegen tartó üzemmódba lép, és 80 fokos hőmérsékletet tart fenn 2 órán keresztül. A készülék kikapcsolásához nyomja meg és tartsa lenyomva a Start gombot körülbelül 3 másodpercig. Ha külön szeretné felmelegíteni az ételt, manuálisan aktiválhatja a melegen tartó módot a Warm gomb segítségével. Alapértelmezés szerint a program 2 órára van beállítva, az idő pedig a Time gomb segítségével módosítható. Ebben az üzemmódban a hőmérséklet nem módosítható. Ennyi volt. Most már készen áll arra, hogy elkezdje az ízletes ételek elkészítését. Jó étvágyat!